Tisztelt igazgató asszony, Madame la Directeur, kedves Fabiani Julia, kedves Hantai család, kedves kuratorok, hölgyeim és uraim, mesdames et messieurs, elnézést kérek, hogy ma este nem fogok azt kis beszédet magyarul tartani. Je vais donc continuer en français. Úgyhogy franciául fogom folytatni. L'exposition que présente aujourd'hui le musée Ludwig referme un cercle. A kiállítás, amelyet a mai napon megnyitunk a Ludwig Múzeumban, egy kört ír le, és tulajdonképpen végpontja valaminek. Elle est comme le chapitre final d'une longue odyssée. Egy hosszú odisszeának az utolsó fejezete. Elle fait suite, comme beaucoup d'entre vous le savent, à une exposition rétrospective qui a eu lieu au Centre Pompidou à Paris en 2013 et à une autre exposition qui a eu lieu récemment à l'Académie de France à Rome. Mint tudják, nemrégiben 2013-ban egy elég nagy ívű retrospektív kiállítás színhelye volt a párizsi Pompidou központ, és nem sokkal később a Rómában, a Villa Mediciben, amely Franciaországhoz tartozik, szintén volt egy retrospektív kiállítás. Cet itinéraire, France, Italie, Hongrie, reproduit à l'envers celui suivi par Shimon Hantai et son épouse, dont je salue la présence parmi nous, en 1948, lorsqu'ils quittèrent la Hongrie pour s'installer en France après un voyage en Italie. Ennek az útnak az állomásait, amelyet most a különböző kiállítások leírnak, tehát Franciaország, Olaszország, Magyarország, fordítva tette meg a művész a második világháború utáni években feleségével, amikor Franciaországban telepedett le egy olaszországi út után. Quelques années plus tard, la boucle est bouclée, le cercle se ferme, et l'œuvre d'Hantai, dans toute sa splendide unité et dans sa magnifique diversité, est enfin, pour la première fois, proposée aux yeux du public hongrois. Alig néhány év telt el két hatalmas kiállítás után, és a kör bezárul. Hantai Simon életműve egész csodálatra méltó sugárzó egységében és csodálatra méltó sokféleségében először kerül bemutatásra a magyar közönség szemei előtt. L'exposition consacrée à Shimon Hantai fait aussi écho à celle voisine que le musée Ludwig consacre à Judith Reigl. Ez a Hantai Simon emlékének szentelt kiállítás tulajdonképpen visszhangozza azt, amelyet nemrég a Ludwig Múzeum Reigl Judithnak szentelt. L'une et l'autre de ces expositions se répondent et par bien des côtés se complètent, notamment dans leur cheminement parallèle du surréalisme vers l'abstraction lyrique. Mindkét kiállítás felelget egymásnak, és számos vonatkozásban ki is egészíti egymást, különösen abban a tekintetben, hogy párhuzamosan haladtak a szürrealizmus felől a lírai abstrakció felé. C'est d'ailleurs Shimon Hantai qui eut la bonne idée de présenter Judith Reigl en André Breton, cette figure tutélaire pour de nombreux artistes hongrois qui venaient chercher à Paris la liberté de création dont ils étaient désormais privés dans leur pays. Egyébként maga Hantai Simon mutatta be, ez a jó ötletet támadt, hogy bemutassa Reigl Judithot André Bretonnak, aki a magyar művészek számára középponti jelentőségű figurája volt a francia kultúrának, olyan magyarok számára, akik Párizsba jöttek, hogy megtalálják azt az alkotói szabadságot, amelytől megvoltak fosztva szülőhazájukban. Si on ajoute à ces deux expositions la rétrospective Rendre Rochda qui a eu lieu à la Galerie Nationale il y a quelques mois, on obtient même un triptyque remarquable, trois grands artistes du XXe siècle, nés hongrois, devenus français, sous les coups de l'histoire et de sa grande hache, selon l'expression de l'écrivain français Georges Perec. Hogyha ehhez hozzávesszük azt a retrospektív kiállítást, amely néhány hónappal ezelőtt nyílt meg Rozsda Endre műveiből a Nemzeti Galériában, akkor egy csodálatos hármas oltárt kapunk, egy triptihont.
Három nagy művésze a 20. századnak, akik mindhárman magyarnak születtek, majd franciává váltak a történelem ütései alatt és a történelem nagy fejszéjének csapásai alatt, hogy Georges Perec, francia író, egy kedves képét idéz. Il ne m'appartient pas de retracer ici l'itinéraire de Simon Antaï, ni même de commenter son œuvre. D'autres, mieux qualifiés que moi, le feront, et au premier chef, dans un instant, Madame Katalin Kecheru. Nem feladatom, hogy újra elmondjam Hantai Simon pályafutásának történetét, és az sem dolgom, hogy magyarázzam, kommentáljam ezt az óriási és csodálatra méltó festői életművet. Vannak itt mások, akik erre méltóbbak, mint én, meg is fogják tenni, elsősorban mindjárt én utána Keserű Katalin asszony. Il y a pourtant une remarque que je voudrais faire avant de lui laisser la parole. De mielőtt átadnám Keserű Katalinnak a szót, mégiscsak tennék egy megjegyzést. La soixantaine d'œuvres présentées ici, certaines issues de collections privées pour la première fois, tracent une trajectoire. Mintegy 60 festmény kerül itt most bemutatásra, egyesek magángyűjteményből származnak, és első alkalommal sikerül megrajzolni a művész pályafutását. Cette trajectoire passe par le surréalisme, par l'abstraction lyrique, pour culminer dans les peintures d'écriture, notamment les deux immenses toiles, immenses à tous les sens du terme d'ailleurs, qu'on a pu voir à Beaubourg, à Gala Placida et Peinture Rose, qui ne sont pas présentes ici, avant de déboucher enfin sur les séries très variées dépliages. Tehát ez a pályafutás a szürrealizmuson keresztül eljut a lírai abstrakcióhoz, hogy végül az írásképet hordozó festményekben csúcsosodjék ki. Különösen két óriási méretű festményt említenék meg itt, amelyek a szó minden értelmében óriásinak mondhatók, a Gala Placida és a Peinture Rose, amelyek a Beaubourg-i kiállításon jelen voltak, itt most nem láthatók, mielőtt a festő hozzáfogott volna, hogy nagyon változatos pliázs sorozatokat fessen, tehát a hajtogatás folytán előálló festményeket hozzon létre. Cette trajectoire me semble marquée par une constante. Egy állandójuk azért van ezeknek a festményeknek. Elle ne résiste pas d'une série hétérogène de périodes ou de styles sans rapport les uns avec les autres. Nem különböző korszakok vagy stílusok termékei ezek a festmények, nem lehet mondani, hogy ne volna kapcsolat ezen korszakok vagy időszakok között. Au contraire, elle porte la marque d'une unité profonde. Ellenkezőleg inkább azt kellene mondanunk, hogy egy mélységes egységbe foglalja őket valami. De l'écriture automatique des débuts aux différents pliages de la fin, c'est au fond comme si le peintre s'effaçait pour laisser se manifester la peinture. Azt az érdekességet találjuk, hogy a mély egység abban nyilvánul meg az kezdeti automatikus írást tükröző művektől egészen a különböző pliázsokig, hajtogatásokig, hogy az a benyomásunk ezeknek a láttán, minthogyha a festő mintegy eltűnt volna a művei mögött, hogy a festészetet hagyja érvényesülni. C'est ce même souci, me semble-t-il, qui a conduit Antaï, alors qu'il atteint en France le sommet des honneurs, puisqu'il représente la France à la Biennale de Venise en 1982, à se retirer du centre, pour reprendre son expression. Ugyanez a meggondolás foglalkoztathatta Hantai Simont, amikor Franciaországban az összes létező lehetséges elismerést megkapta, hiszen Franciaországot képviselte hivatalosan 1982-ben a Velencei Biennálén, hogy visszavonuljon a központból, mondjuk idézőjelben, ez az ő kifejezése. Et je cite l'interview qu'il a donnée au Monde en 1998. Egy interjúban mondta ezeket egyebek között, amelyet a Le Monde nevű napilapnak adott 1998-ban. Donc je cite, 1998. Il y a 15 ans, dit Antaï, je me suis placé en dehors. Je me suis retiré du centre
Parce que vouloir se placer au centre n'a aucun sens et interdit d'avoir une vision critique. Il ne reste plus qu'une fonction sociale. Alors, dit toujours Antaï, je suis entré dans l'atelier sans considération de marché, librement. C'était la seule solution, sinon la peinture devenait de la chose, du produit. Ebből az interjúból, a Le Monde-nak 1998-ban adott interjúból idézek, 15 évvel ezelőtt kivonultam a központból. Visszavonultam a központból, mert hogyha az ember a központba akar elhelyezkedni, ennek nincs értelme, és egyébként is így nem lehet kritikai látásmódot elsajátítani. Már semmilyen társadalmi funkciója nem marad akkor az embernek, úgyhogy visszamentem a műtermembe, függetlenül attól, hogy mit mond a piac, és szabad próbáltam lenni. Ez az egyetlen megoldás, különben a festészet tárgyá válik, termékké. Idézet vége. C'est cette trajectoire des années 40 aux années 90, dans sa diversité, mais aussi dans sa profonde unité, que l'exposition du musée Ludwig présente pour la première fois au public hongrois. Ezt a pályafutást, amely a 40-es évektől a 90-es évekig terjed a maga sokféleségében, de egyszer mind mély egységében, tükrözi a Ludwig Múzeum jelenlegi kiállítása első ízben a magyar közönség számára. Au fond, le vrai voyage accompli par Antaï ne l'a pas été entre la Hongrie, l'Italie et la France. Il l'a été sans jamais quitter la peinture, il l'a été dans la peinture même. Az igazi utazást ugyanis Antaï nem Magyarország, Olaszország és Franciaország között utazta végig. Soha egy pillanatig nem hagyta el a festészetet, ez az utazás mindvégig a festészet határain, keretein belül folyt. Il faut donc féliciter et remercier les commissaires de l'exposition. Tehát köszönetet kell mondanom és gratulálnom kell a kiállítás gondozóinak, kurátorainak. Daniel Antaï et les archives Simon Antaï, qui représentent la famille de l'artiste. Tehát Daniel Antaïnak, Antaï Danielnek és a Antaï Simon archívumnak, amelyek a művész családját képviselik. La directrice du musée Ludwig, Julia Fabeni, A Ludwig Múzeum igazgatónőjének, Fabényi Juliának. Et toute l'équipe du musée qui a permis la réalisation de ce projet. És a múzeum egész csapatának, amely ezt a tervet valóra váltotta. Remercier aussi les galeristes qui ont soutenu Antaï, et comme les archives Antaï et plusieurs musées hongrois ont projeté des œuvres, en particulier la galerie Jean Fournier à Paris et la galerie Kalman Maklari à Budapest. Köszönetet szeretnék mondani és gratulálni mindazon galéria tulajdonosoknak, akik támogatták Antaï Simont, és ahogyan a Antaï Archívum és több magyar múzeum is műveket adtak kölcsön, különösen a párizsi Jean Fournier galériának és a Maklari Kálmán galériának Budapesten szeretnék köszönetet mondani. Chaque kis türelmet vége lesz. Qu'ils soient tous remerciés de permettre à tous de découvrir Simon Antaï, grand peintre français, grand peintre hongrois, grand peintre. Köszönöm figyelmet. Köszönet illeti mindazokat, akik lehetővé tették, hogy felfedezzük Antaï Simont, ezt a nagy francia festőt, ezt a nagy magyar festőt, ezt a nagy festőt. Köszönöm figyelmet.